Na, sziasztok, én Zeli Sorvek, és ez itt a Minecraft host szerver második része. Annyit szerettem volna mégben mondani, hogy 1.5 login, és ugye a szerveretekre nem megy fel senki 5 percen át, vagyis el tudnám indítani, ha nincs fent senki 5 percen, akkor automatikusan a szerver leáll. Ilyen lesz a Battlecraft is, és 2 percen belül visszaindul. Hát, ezt szerettem volna mondani nektek, hogy ezt kifelejtettem, ezért csináltam a második részt, hogy ezt elmondjam, hogy 1.5-ös eredeti Minecraft. Sok gyerek elfelejti megemlíteni a videójában, hogy eredeti Minecraft kell hozzá. Na, sziasztok!